Én most kapcsoltam fel. Sziasztok, Karaj vagyok, és a most érkező 4.7-es patch QV Breaker Station-jét szeretném bemutatni nektek. Hogy oda eljussatok, meg kell vennetek a lokációt, ami lehet vagy shared, tehát más is megveheti PvP orientált, vagy exkluzív, amit csak egyetlen egy ember tud felvenni. Szükséges felszerelés ugyebár lőszer, orvosi felszerelés, traktorbim, mining attachment, cambio attachment és biztosíték, meg persze pár barát. A bázist 6 részre osztottam fel. Landing pads és szervizbejárat, operations, bányász, lézer és storage depot, refraktor A, B és C. Refraktorokhoz a kódokat az 1-es, 2-es és 3-as pontokon belül találjátok meg. Miután leszálltatok, haladjatok a szervizbejárathoz, amin belül találtok egy klinikát, ahol sajnos nem tudtok újraélési pontot állítani, de gyógyításra alkalmas, tier 1-es bed található benne, és a szemeteket tartsátok nyitva, mert a bázison belül vannak ellenséges NPC-k is. Az ellenségek legyűrése után nézzetek körbe, mert találni fogtok 2 liftet, amelyek el fognak titeket vinni a Power Core-ba. A felvétel nem látszik, de a liftből kilépve azonnal ellenségek fognak várni. Jobbra található az 1-es, balra pedig a 2-es szektor. Veletek szembe pedig maga a generátor, amit be kell üzemelnetek. Ahhoz, hogy be tudjátok üzemelni a generátort, szükségetek lesz 4 darab kapacitorra. Ezeket a kapacitorokat az alsóbb szinteken fogjátok találni, különböző bányászdrónokban. Ezek a drónok csak modellek, nem működnek, a kapacitort pedig egy traktorbimmel könnyedén el tudjátok távolítani. És ahogy korábban mondtam, szükségetek lesz fuse-okra, azaz biztosítékokra, mert vannak olyan ajtók, amiket csak ezek behelyezése után tudtok kinyitni. Ne feledjétek, hoznotok kellett magatokkal bányász attachmentet is, ugyanis ezek az MS, S, 1 szám, kötőjel 2 szám ajtók mögött találhatjátok a kézzel bányászható érceket. Viszont előfordul, hogy találkoztok kipukkant lyukas tartályokkal, amiből szökik a nyomás. Ezt meg kell javítanotok ahhoz, hogy az ajtón túljussatok. Ha már túljutottatok, keressétek ezeket a kis köveket, amiket úgy hívnak, hogy Sadarix. Általában 3-6 darabot fogtok találni egy helyszínen, és összesen 12-re lesz szükségetek ahhoz, hogy lekraftolhassatok fókuszláncséket a lézerhez. Ugyanakkor vannak olyan zónák, ahol nincs gravitáció. Itt mindig van egy drón vagy több, amik mellett garantáltan találtok még Sadarixot. Ha megvan a 4 kapacitor és a Sadarix, menjetek vissza a generátorhoz, helyezzétek be a kapacitorokat a helyükre, majd forduljatok meg és húzzátok meg a kart lefelé. Ezáltal az állomást ismét áram alá helyezitek. Fontos megjegyezni, itt nem látszik, de az ajtóknál spawnolni fognak ellenségek. Miután legyűrtétek őket, a külső landing padeknél találhatjátok a teherlifteket, vagy személyszállító kis vagonokat, amelyek az állomás különböző pontjaira fognak titeket eljuttatni. Nagyjából 2 percet kell várnatok, hogy megérkezzen. Miután mindenki beszállt, haladjatok az Operations megálló felé. Itt az ellenséges egységek legyűrése után az irodán belül találni fogtok egy konzolt egy nagy piros gombbal, lehetetlen eltéveszteni. Ez újraindítja az elektronikai rendszereket, elérhetővé teszi a refraktorkódokat, illetve kinyit különböző loot szobákat. Mellette a teendő lista remek útmutató ahhoz, hogy mit kell csinálni, mit hagyjatok ki a lézer indítása előtt. És itt találjátok a C-nek a kódját. Ez megvan,
Irány vissza a vagonhoz, és a következő megálló a storage depot lesz a bányász lézernél. Mivel két sín van, lehet, hogy ti mást fogtok látni, mint ami a videón van. Van egy bal és egy jobb oldal, de leghátul találhatjátok majd a vasúti kocsikat, amelyek elvisznek titeket hátra a storage depothoz. Miután megérkeztetek, itt is a szokásos tűzharc fog rátok várni, majd a védekezők mögött találhatjátok magát a raktárrészt, amin belül 3 fontos dolog vár rátok. A logisztikai iroda, loot-szobák és a katalisztok. A logisztikai irodába felérve a kompjúteren keresztül tudjátok a zárrendszert újraindítani, amely kinyitja a veletek szemben lévő tárlót és hozzáfértek a katalisztokhoz. Jobbra az asztalon egy keycard található, ami loot-szobákhoz használható, illetve balra a narancssárga dobozban egy skines multitool vár rátok. Balra a lootládától, a kijelzőn pedig leolvashatjátok a Refraktor B-nek a kódját. Majd miután kilútoltátok magatokat, a katalisztokat vigyétek vissza a vasúti kocsikhoz és helyezzétek az oldalukon található tárlóegységekbe, vigyétek őket vissza a lézerhez, és helyezzétek be a nekik kitalált foglalatokba. Majd ha ez megvan, az átellentétes oldalon az emeleten kezdetét veheti a kraftolás. A kibányászott érceket helyezzétek, lehetőleg ajánlás szerint traktorbimmel a kraftoló egységekbe, majd ha ez megvan, a mellette lévő konzolon indítsátok el a folyamatot. Az utolsó lépés az indítás előtt a refraktorkódok megadása a konzolokon. Ehhez használjátok a külső vagonokat, és utazatok el a refraktor A, B és C ponthoz, ahol a konzolokon meg kell adni az adott betűjelhez rendelt kódot. Ha mind a 3-mal megvagytok, megkapjátok a 100%-os shieldet, és nincs más hátra, mint visszautazni a lézerhez, és elindítani magát a gépezetet. Jön már az én. Ott már bele. Megfügg a telej. Végigmarta. 100%-os shield esetén a lézer 2, kevesebbnél viszont csak egy lyukat fog vájni az aszteroidába. Ha ez megtörtént, utolsó lépésként jöhet a jutalom begyűjtése, azaz a bányászat.
Bár nem vagyunk bányászok, saját tapasztalataink alapján azt javasoljuk, hogy amelyik hajón cserélhető, azon a bányászfejet cseréljétek ki Arbor MH1-es vagy 2-es fejre, illetve szereljétek fel Focus 3-as modulokkal az optimális ablak növelése és a stabilitás növelése érdekében.